Haló, sziasztok, szép estét minden magyarnak határa innen és túl, ez itt a Bitcoin Hírek, szaszával nézzük is a fontos meetinget élőbe. 2024. Január, itt már lejött ugye már egy fél órája 20 perccel az adat, hogy nem változtattak semmit a kamatlábon, hagyták úgy, ahogy van. Úgyhogy a szövegében az a fontos, hogy mit mond majd Jerome Powell, hogy kotyint-e valamit arról, hogy de azért lassan már majd csökkenteni fogják, és akkor kezdjük is, azt mondja, hogy az előző részek tartalmából. Pillanat, ez nem az. Itt vagyunk. Ugyebár az a szöveg, hogy a további adatok elemzése után fogunk majd legközelebb is döntéseket hozni, ezt vagy 10-szer el fogja mondani, ezzel húzza mindig az időt. Van még olyan szövegük is, hogy a kollégáimmal erősen elköteleztük magunkat arra, hogy visszavigyük az inflációt 2%-ra, ezt vagy 5-ször fogja elmondani. Az árstabilitás a gazdaságunk alapköve, az is szokott lenni. Az árstabilitás ugyebár azt jelenti, hogy 2%-os mesterséges infláció és 2%-os fix pénztartás folyamatosan stabilan rontják, az nekik a stabilitás. Mert a rejtett adó feltűnik a népnek is, ha magas, úgyhogy ezt le kell vinni 2-re. Aztán van olyan szöveg, hogy persze csökkentjük is majd a kamatlábat, ha látjuk, hogy már el tudjuk érni a 2%-os inflációs célt, konkrétum nélkül. Illetve van olyan is, enélkül nem járna mindenki jól, és nem lenne erős a munkaerőpiac. Ugyebár 1%-nak nem lenne sokkal több vagyona, mint a világ lakossága 99%-ának. Erre van kitalálva a rendszer. Ja, és akkor a mai tippem nekem az, hogy ezt fogja szerintem Jerome Powell mondani, hogy Biden megmentette a gazdaságot, az lesz a nagy szövege, mert hát választások lesznek novemberben, fényezni kell a rosszat is. De még aggasztó, ez az amaz, úgyhogy a kamatlábat egyelőre nem csökkentjük. Szerintem ez lesz, és akkor ha szerencsénk lenne, talán kottyintani egy olyat is, hogy de már gondolkozunk rajta, hogy majd lassan valamikor kamatlábat csökkentünk. Na meglátjuk, mi lesz ebből majd a valóság. 21, még 9 perc vagy 8-9 perc, mire jön Powell. Jó. Sziasztok! Zsolti P. Én ezt fele ennyi pénzért is elmondanám, hát az biztos én is nyugodtan írhatnák a fizetését Powellnek. Felér is megoldám. Nézd már, én leszek az első lájkoló. Nyomtam egy lájkot rá, király. Jó, ez kemény még, disabled by owner. Nekem direkt be van kapcsolva, mert YouTube-on ugyebár alapjáraton csak a like gomb működik, nincs dislike gomb. Nekem nem is tudom melyik ezei applikációt kell itt a Return YouTube Dislike, ezt kell feltelepíteni a böngészőbe, és akkor már lehet dislike-olni is. De itt meg látszik, hogy disabled by owner, tehát nem is hagyják, tehát rá akarnék nyomni. Ja, de miért? Ki van kapcsolva, mégiscsak lehet, na mindegy. Azt írják, hogy ki van kapcsolva, lehetetlené tették, nem is szabad dislike-olni a kormánynak a cuccát. Jó, itt valami lightos zene megy. Jó. Lassacskán jön majd Powell. Hát azért, hogy hamar kezdtem, lehet elég lenne 25-kor kezdeni. Na de egyébként még van valami sztori, írjátok a kommentben, még van 6 percünk. Szia Csigébiga! Vagy Szabolcs üdv Ausztriából, kevés a hó a sielőknek. Hát az lehet. Itt még egész hűvös is volt, most kimentem cigizni, mondom, mintha tél lenne. Olyannak tűnik, de hát azért olyan tél már nincs, mint 20-30 éve lesültem, mondom, rosszán hogy mindjárt itt az öreg csak elemet cserélnek benne. Jaj, jó szöveg. Tóth Csaba, ittam is egy pohárral a bankcsődre. Jaj, király egészségedre! Szia Ervin! Csigabiga is mondja, hogy nyomjátok a lájkot, így. Jó. Hát akkor nem. Jaj, de rég hallgattam már zenét, akkor másodperc. Addig hogy menjen a háttérbe. Aha, itt is van a csatornám. Tibi, akkor most becsődölt az NY Bank, igen, New York Citizen Bank, vagy mi a neve. Aha, nagyon úgy, hát jó, még nem mondták ki hivatalosan, de hát 40%-ot csökkent a részvénye egy nap alatt, úgyhogy nagyon való. Így kezdte a többi is. Már csak egyet nyomjak rá. Jó.
Láng, Norbi, Jeremiás barátunk megint nem mond majd semmit, némi himi humítoszt annyi. Hát a szokásos igen, ez szokott általában lenni, tényleg 5 perc alatt le lehet zavarni, mint egy órába mellé beszél. Losonci Dávid, szaszámtól jön neki, nyom. Zorka olyan semmit mondó mondást fog előadni, amiért még a világ nem látott, hát az biztos szokásos sztori. Benedek Tomi, sziasztok! Revolutra lehet kiutalni Binance-ről? Van valakinek tapasztalatok? Aztán persze, simán oda-vissza olyan, hogy egy másodperc alatt megjön. Jó, lehet, hogy 3 vagy 5 másodperc alatt már jön is a telefonon a felugró üzenet, hogy átment a Revolutról a Binance-re, vagy az, hogy a Binance-ről átment a Revolutra, úgyhogy pikpak. Persze csak kis pénzzel kezd el tesztelni, ilyen $5 vagy valami, ne az óriás pénzzel. De sima olyan zökkenőmentesen megy a Revolutról a pénz mindenfelé jobbra-balra, hogy csak nap. Tibi, nagy bank vagy csak valami kicsike? Hát New York, várjunk csak. New York Commercial Bank, vagy mi ennek a neve? New York Community Bank, igen. 3000 alkalmazottja van, összvagyona azt mondja, hogy $120 billió. Hát jó, hát azért persze nem akkora, mint egy BlackRock vagy ez az amaz 10 trillióval. Hát de nem kicsi, ez úgy tűnik, ez nem kicsi. 395 bankirodája van az USA-ban, 400 bankhivatala. 164 éve működött, aztán most szépen csődbe megy, úgy látszik. Azt mondja, hogy jó, közben jönnek itt rendesen a kommentek. George Tom, újságírók csak azt kérdezhetik, amit előtte leokéznek a Fed részéről. Nem, bármit kérdezhetnek, csak amire nem akar, arra nem válaszol, meg kitérő választad, úgyhogy ennyi. Szoktak fingatós kérdéseket feltenni, de azt mindig kikerüli. White Rabbit, királyság. JP bácsiék addig nem fognak kamatot vágni, még nem érzékelnek problémát a gazdaságban. Hát általában ott szokták, na igen. Mondjuk a mai ADP-s munkaerőügyi az elég alacsony lett, na majd meglátjuk. Longok bekészítve 14 pozira, ott az eget nem gyengén domott Dávid itt az tőkeáttétet. White Rabbit, a magas kamat környezet kedvez a kormányzatnak. Hát igen, mert ők meg több adót szednek be, meg ez az, meg a bankjaikat akkor tudják pénzelni, úgyse adják oda a bankok azt a kamatot, amit a központi banktól kapnak. Azt a kamatot tovább már nem adják a népnek. Csak a töredékét lesből támadó ruhaszállító kötél. Batch 3 C-dur szimfóniájának harmadik bekezdését, please. Ja, Bach a harmadik C-dur szimfóniája, hát jó, az most nem. Ungervin, a tanger tárcának van vizakártyája? Na, azt sajna nem tudom. Tibi, akkor megérezzük, remélem mi is. Ja, igen, remélem, hogy a bitcoin ára fog felmenni, mert amikor bankcsődök vannak, akkor megy fel szépen a bitcoinnak az ára. Ez pont az ellenvéd. Benedek Tamás, köszönöm, és a revolutos kiutalás a SEPA. Igen, talán úgy is lehet, annyira jó a Revolut, hogy annyira egyszerűen lehet, jó, ezt már leállítom, mert már ezért mindegy, úgy is kezdődik mindjárt a fontos meeting. A Revolut annyira fasza, hogy még a bankkártyádra is tudod utalni, mert a Binance-ről nem lehetett bankkártyára, mindig a bankszámlára kellett visszautalni. A Revolutról még csak én pont ott, amikor a 7-8 milliót utaltam be a lakásból, akkor jaj, de mennyit szenvedtem, órákig össze-vissza alig tudtam átküldeni, mert itt megállították, ott megállították, nem engedték tovább menni ennyi pénzt. 1 milliót tudtam, 1 milliós korlát volt a Revoluton, annyit simán pikpakba rányomott, hogy menjen a bankszámlára, azt már ott is van, vagy bankkártyára már ott is van. De SEPA utalás is van, minden is van a Revolut. A Revolut a legjobb központ. Meg 1000 euró értékig ingyen vált valutát havi szinten. De jó, lehet fizetni is rá még többet, aztán akármennyit lehet váltani ingyen, tranzakciós díj nélkül. Zoller Balázs, hi mindenki, lassan itt az euró forint alja, eurhúf. Tessék megvenni. És SEPA meg... Jaj, na igen. Aki erősödik a forint egy kicsit. Ja, vegyen mindenki bitcoint. Nem pénzügyi tanácsadás, jó szöveg, ja. Az a legjobb, Losonci Detto. Mit írt itt Losonci Dávid? Jaj, a longok, ha nyomjátok itt a long pozíciózét, tőkeáttéteket, meg mindent. Szurkolok, ha jól menjen, de azt azért senkinek nem ajánlom, mert az nagyon rizikós. Én általában bukni szoktam rajta, de azért nem is szórakozok vele most már. Losonci Dávid, hajrá, nem sokáig akarok már melózni. Ámen, így legyen, én is így vagyok ezzel. Na és beértünk az utolsó percbe, sőt másodpercekben. Jó, mindjárt kezdődik. Mindjárt besétál az ajtón. Na nézzük a semmit mondást, 1 órán át tartó semmit mondás. Lesz-e benne valami érdekes?
vagy csak úgy semmi. Várjunk csak, háttérbe kell nekem ide egy dolog még. Igen, innen majd lehet, hogy kell adatokat nézegetni hozzá. Na akkor. Jobb felső ajtót tessék nézni, vagy jobb szélsőt. Hú, hangerő nem tudom, hogy ott szokott lenni, most legyen mondjuk így, majd meglátom közben. Ja, spoton, bro, jaj, az úgy nagyon jó, hogyha spoton nyomjátok, hogy ja, hogy long pozitív, oké, akkor nem tőkeáttétel, nem hitelből szerencsejátékozás, csak simán spoton, csak simán vesztek, amikor akciós, az úgy teljesen rendben van. Az nem rizikós, csak a hitelből szerencsejátékozás, a leverage. Még az öreg teszi a longot a bitcoinra, késik az öreg, jaj, hiányos. Na nézzük. Jó, de kellemes délután. A szokásos. Elköteleztük magunkat, amit mondtam az előbb, a bevezetőbe, hogy 2%-ra levisszük majd a mesterséges inflációt. Az infláció úgy csökkent, hogy nem lett nagyobb a munkanélküliség, jelentősen. De még mindig magas az infláció. Nem biztos, hogy le tudjuk vinni. Aggódunk a jövő miatt. De azt tudjuk, hogy 2%-ra akarjuk lerajzolni a műinflációt, mert akkor feltűnik a népnek a magas. Plusz igen, hogy mindenki jól járjon, ugye bár dolgoztatni akarunk mindenkit élete végéig, hogy gazdagok jól járjanak. Nem változtattuk a kamatlábat, és csökkentettük a pénzügyi mérlegünket, adtunk el megint valamennyi részvényt, meg ilyenek az államiból. Gazdaságon meg az infláció már látjuk a magas kamatlábnak emelésnek a hatásait. A csökkenő inflációja már megy egy ideje, de még mindig nem mondom ki, hogy el tudjuk érni a 2%-os inflációt. Majd több info, hogyha több adatot láttunk. Jaj, stabilan nőtt a gazdaság, most csökken 1,5%-ot a GDP. Ezt mondja, a GDP 3,3-on jött be. Ha egyben nézzük a 2003-at, akkor 3,1% volt az infláció. Ja, az persze nem mondja, hogy az előző negyed évhez képest 1,5%-ot csökkent a GDP. Magasak az ingatlan hitelek. A munkaerőpiac még mindig erős, de már jobb a balansz, a kereslet-kínálat arány, már nem kétszer annyi embert akarnak felvenni, mint amennyi dolgozni akar. Az ADP-s mai munkaerőidő adat az alacsony lett, nem mutatja, hogy erős lenne a munkaerőpiac. Jó, egyre több ember dolgozik. Particularly for individuals aged 25 to 54 years, and immigration has returned to pre-pandemic levels. Jaj, a migráció már pandémia előtti szinten van, azért mennek le tömegesen délre a kamionosok, meg mindenki megállítani a migránsokat, mert már olyan alacsony. Hát még mindig labor demand, kereslet kínált munkaerőpiacon még mindig azért egy fölött van, de nem mond számot. Total PCE prices rose 2.6% over the 12 months ending in December. Jó, PCE 2,5 lett. Food and energy categories, core PCE prices rose 2.9%. A core PCE 2,9. The lower inflation readings over the second half of last year are welcome. But we will need to see continuing. Tökre örülünk, hogy lerajzoltuk az inflációt. Inflation is moving down sustainably toward our goal. De nem mondhatjuk ki, hogy mi biztosan elérjük a 2%-ot. As reflected in a broad range of surveys of households, businesses and forecasters, as well as measures from financial markets. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote. Jaj, a lényeg, igen, mindenki dolgoztatni kell, 2%-os mesterséges inflációt fenntartjuk, hogy senki ne tudjon eltenni annyi pénzt, hogy nyugdíjba tudjon hamarabb menni. A szokásos, jaj, nagyon tudjuk, jaj, de sajnáljuk a szegényeket, hogy tönkretesszük őket, oké. Nagyon elköteleztük, hogy 2%-ra rajzoljuk az inflációt.
Elmúlt 2 évben 5,5%-ra növeltük a kamatlábat, meg hát 1,3 trillió dollár részvényt eladtunk a kormány részről, de hát 100 trilliós az egész USA ingat, vagy tőzsdepiac, úgyhogy 1%-ot semmit nagyon nem befolyásoltak. And to continue the process of significantly reducing our securities holdings. Semmi extra. At its peak for this tightening cycle, and that if the economy evolves broadly as expected, it will likely be appropriate to begin dialing back policy restraint at some point this year. Na, itt mondta ki, hogy ha a gazdaság ilyen irányba megy, ilyen számok lennének, akkor az éven valamikor már lehet, hogy kéne gondolkozni a kamatláb csökkentésen, csak kimondta. Jó, persze utána jön, hogy jaj, de ez még bizonytalan, az még bizonytalan, az még bizonytalan. Ha kell, akkor nem csökkentünk, akkor fenntartjuk magasan a kamatlábat. Jó, jobban néz ki már minden, már fent tudjuk tartani a szolgaságot, mesterséges inflációval egyre jobban. And ultimately require even tighter policy to get inflation back to 2%. At the same time, reducing policy restraint too late or too little could unduly weaken economic activity and employment. Még jobb, még egy pluszpontunk van. Azt mondja, hogy de hogyha túl későn csökkentenénk kamatlábat, vagy túl keveset csökkentenénk, akkor megint szar lenne a gazdaságnak, tehát akkor lassan már tényleg kell. The committee does not expect that it will be appropriate to reduce the target range until it has gained greater confidence that. De hát persze, hát nekik még azt kell mondani, hogy de azért még nem döntöttük el egységesen, hogy csökkentjük a kamatlábat, mert majd még később döntjük el, majd később mondjuk ki. Harmadszor mondja el, vagy negyedszer, nem tudom, hogy elköteleztük, hogy 2%-os mesterséges infláció a cél. Az ár stabilitást vissza kell állítanunk, stabilan romoljon a pénz 2%-ot, az a stabilitások. Összefoglaljuk. Jó, tudjuk, hogy mindenkit szivatunk. Szoká 5-ször 2% infláció, mindenki dolgozzon. Na, jöhetnek a kérdések. Obviously, in the statement and just in your remarks there, you note that you don't want to cut interest rates without greater confidence that inflation is coming down fully. Jó, hogy nem akarsz igen kamatlábat csökkenteni, még nem él az infláció. De mikor, mi lenne az a dolog, ami átütné a határt, amikor azt mondanád, hogy na most már tényleg kamatlábat kell csökkenteni? Sorry, say the last part again. How are you weighing the growth data and consumption data, which have been surprisingly strong, against inflation data? GDP, a fogyasztási adatok, azok is tök jók. Hogy gondolkozol ezekről? Let me say that we have confidence. Hadd mondjam, hogy magabiztosak vagyunk, hogy az inflációt le fogjuk tudni rajzolni 2%-ra, hát persze, hát az nem dolog lerajzolni. Mit akarunk látni? Jaj, több adatot akarunk látni. Nem jobb adatot akarunk látni, hanem már most is jó az adat, még sokáig legyen jó az adat, és majd utána csökkentünk. Az előző 6 hónap infláció lerajzolás, az tök jó adat, az már azt mondja, hogy stabilak vagyunk, de azért még várunk. It's not that the 6-month data isn't low enough. It is. Nem az. It's just a question of can we take that. A kérdés, hogy az elmúlt 6 hónapi alatt is tök jó volt minden, csak hogy továbbra is jó marad-e még. In terms of growth, növekedéssel kapcsolatban. We've had strong growth. Erős növekedés, jól elgondolkozott előtte egy másodpercre, hogy ne mondja ki, hogy nem csökken 1,5%-ot a GDP. Negyedik év. Erős munkaerőpiaci infláció lejött. No, végre! Most már a gazdaságot, ha már erősödik a gazdaság, akkor már nem látja problémának. Eddig bármilyen jó adat volt gazdasági, akkor emelték a kamatlábat, mert tönkre akartak tenni mindent.
Hát most már elindul a valóság, most ha jó adatok lesznek, akkor jó fognak reagálni rá, nem rosszul direkt. Is there anything that you're seeing in the data that makes you doubt that it's a true signal at this stage? Kételkedsz bármiben, hogy ne lenne majd jó a dolog, de úgy tűnik, olyan jónak tűnik, hogy jó lesz ez majd, de csak még nem akarjuk kimondani. Jó történet ez, 6 hónapos jó inflációs adatunk van. And goods inflation running significantly negative, it's a reasonable assumption that over time... Jaj, a termékeknek az inflációja negatív, ne viccelj már! That would mean the services sectors would have to contribute more. So, in other words, what we care about is the aggregate number, not so much the composition. Jó, nem a részszámokról, nagy számokról beszélünk. Több bizonyíték kell, ami megerősíti, hogy amit gondolunk, hogy most már nyugi van, az tényleg nyugi van. Jó, vagy 3 pozitív hírt is mondott az első 5 percben, nem is hittem volna. Azért emeltétek a kamatlábat 2 ok miatt az elmúlt 2 évben, mert hogy túl magasak voltak az emberek fizetései, meg az infláció nőtt. A fizetések most már jobban csökkennek, már nem adnak olyan nagy fizetést az embereknek, az inflációt is kisebbre van rajzolva, nem vészhelyzetes már az infláció. Illetve mondjátok, a kamatláb is most már elég magas, már nem jó helyen van itt. Meddig akartok még várni? 6 hétig, hónapokig? Majdnem minden tagja a tanácsnak, a 19 fősnek úgy hiszi, hogy majd csökkenteni kéne a kamatlábat, igen, amiért te is mondtad itt a számok, az adatok a háttérben, blablabla, mindenki már nálunk is azon gondolkoznak, hogy kéne majd csökkenteni. Amit csinálni próbálunk, jaj, hogy majd kitaláljuk, hogy majd mikor leszünk magabiztosak, hogy majd most már tényleg biztos le tudjuk rajzolni 2%-ra a mesterséges inflációt. Összességében igen, a médiában már 3 kamatlábemelést várnak az éven, de mi azért még várjuk az adatokat majd. Hát ugye már minden hónapban fontos meeting kb. Még vagy 10-szer, az a 3 csökkentés még 10 alkalom van rá, majd később kezdik. Target rates will exceed the prescriptions of the Taylor rule or experience. What would be the reasoning for holding rates higher than the levels recommended by those rules? Mi az oka annak? Miért kéne továbbra is magasan tartani a kamatlábat? Ja, mindenféle ilyen Taylor szabály, mert arra kérdezett, ez az, mit vettek figyelembe, mindent figyelembe vettünk, tattara. And they're depending on the rule, it will tell you different things. There are many different formulations. Jó, a szabály alapján is össze-vissza lehet számolni mindenféle, többféleképpen. In theory, of course, real rates go up if holding all else. Elméletben a valódi kamatlábak nőnek. Adjust policy as real rates, as inflation comes down. It doesn't mean that at all because for one thing, we don't know. We look at more than just the Fed funds rate. We look at broadly financial conditions. But in addition, we don't know with great confidence where the neutral rate of interest is at any given time. It also doesn't mean that we wait around for to see the economy turn down because that will be too late. So jaj, de jó, még egy pozitív, tehát nem azt jelenti, hogy várni akarunk, amíg szarba lesz a gazdaság, meg tönkre megy az egész. Nem akarunk várni azért addig. És ahhoz, hogy lépjünk, csökkentsünk, valószínű, hogy abba az irányba akarunk menni, hogy mi is csökkenteni akarjuk már a kamatlábat idén, de hát azért még az inflációs számra fogjuk, hogy még várunk ezzel. Thanks, Chair Bell. I'd like you to key in on the use of the word in the statement that inflation still remains elevated. Még mindig azt mondtad, hogy magas az infláció. Before inflation reached 2%. So that implies that there's some sort of intermediate step here on inflation. Lesz még valami köztes lépés, mielőtt 2%-ra lesz rajzolva az infláció? Inflation remains elevated. What's the step down from there?
Yeah, I don't know that we worked out the particular statement language and that kind of thing. Még nem dolgoztuk ki, hogy milyen szöveggel fogjuk ezt bemagyarázni, hogy miért, meg mit, meg hogy mikor csinálunk. Core is 2.9% for example, 12 months, which is way down from where it was. Very 2,9 a Core PCI szám, igen, nagyon gyorsan le lett rajzolva, itt egy év alatt lerajzoltuk az inflációs számokat, még a Core PCI-t is. De azt akarjuk, de még több adatot akarunk látni. Hát ez ugyebár úgyse fog semmi konkrétumot mondani, nem akarja még kimondani, majd későbbre van rajzolták, hogy majd május-júniusban majd később fogják kamatlábat csökkenteni. De ha mondjuk csökkenne a munkaerőpiac, elromlana vagy rosszabb lenne, akkor már csökkentenék kamatlábat? De nem várunk végül is semmire, most az előbb meg azt mondta, hogy várunk még adatokra. Ha váratlan gyengülés lenne a munkaerőpiacon, akkor igen, akkor hamarabb kezdenénk már kamatláb csökkentést. Ha az infláció magasabbra lenne rajzolva, akkor meg később kezdenénk a kamatláb csökkentést. Egyelőre egészséges a gazdaság. Jó, stabil a GDP növekedés, mihez képest papírpénz már mínusz. Vagy inflációt hozzátéve. Na, valami új? De óvatosnak kell lennünk, blabla, még nem csinálunk semmit, majd később. Claire Jones, Financial Times. Just to circle back to the greater confidence aspect of the statement. Az a brit akcentus. There's been a lot of unanimity in recent meetings. I'm just wondering going forward when it comes to all needing greater confidence, is the unanimity or at least consensus among FOMC members about what the threshold for that greater confidence Hát így hülyeség, már megint azt kérdezik, hogy mi az a határ, ami után elkezditek csökkenni, hát 8-szor elmondta, hogy nem fogja elmondani. What the variations between FOMC members was on what constitutes enough confidence to cut rates. Hát a tagok a 19-ből ki, hogy gondolták, valami kis bónuszinfót mondjon már róla. Greater confidence threshold could be reached. Thank you. We're not really at that stage. Nem értünk még el oda. There was no proposal to cut rates. Some people did, talk about their view of the rate path. I would point you to the SEP. Nem volt még ilyen javaslat. Néhány ember jött javaslattal, de ezt még fel se vetettük magunk közt, hogy kamatlábat kéne csökkenteni, még ezt nem számolgattuk, meg terveztük. We're not at a place of really working out those kinds of details because we weren't actively considering, Még el se kezdtük kidolgozni, hogy csökkentsük a kamatlábat, mert hát még várunk, hogy majd mikor döntjük el, hogy elkezdjük csökkenteni. And you see that in public statements in the minutes and the transcripts when they're released every 5 years. So we do have a healthy set of differences, and I think that's actually essential for making good policy. We're also able to reach agreement generally because we listen to each other, we compromise, and Összességében egyességen vagyunk mindenkivel. for the most part able to join in, and to me that's a Nagy rész. functioning public institution. Egyetértünk. Hát semmi nem volt benne, persze, természetesen. Kérdeztek már valami más tőlem, mert erre nem fog válaszolni. Rachel Siegel from the Washington Post. Thanks for taking our questions. So over the past few years there have been all these real-time indicators that helped us. Az elmúlt időben voltak ezek a valós idejű mutatók, amik segítettek mutatni nekünk, hogy igen, hát ilyen mindenféle adatokat hoztatok. What might be on that dashboard for you that's giving you the clearest picture of the economy, including on rents, if you could touch on that. Most Rent. aha, albérleteket, meg az irodaépületeket mennyire használják, meg most az albérlet díjakkal kapcsolatban kérdező, hogy mondjon már valamit. Már vége a pandémiának, Covidnak, most már dolgoznak az emberek, meg kapják a fizetést. A gazdaság most már normalizálódott. A albéletekkel kapcsolatban az inflációt is beleszámoljuk. Find their way into measured rents as measured in PCE inflation, and we think that's coming. And we know it's coming. Jaj, már fizetéseket hasonlítgatná a mesterséges inflációhoz. Jó. So that will help, but at the same time we think goods inflation will probably
it's been giving a lot of disinflation to the effort, and probably that declines over time, but it may well have some more time to run. Jó, a termékeknek az ára már csökken, már diszinfláció van, már kisebb a mesterséges infláció, mint azelőtt volt, de hát ez mindig változhat még. Szóval, mi úgy dolgozunk, nagyon jól dolgozunk, ahogy mindig mondjuk, szóval elképzelheted, hogy mennyire jól dolgozunk. Ez fasz az árás volt. Soft landinget elértük már a finom földetérést? Hát ez Janet jelen már kijött itt harsogni már hetekkel ezelőtt, hogy elértük a finom földetérést, soft landing van. Na most JP-ek mondja, dehogy is a közelében, hát nem lehet ilyet még mondani egyelőre. Egyáltalán nem jelentjük még ki, hogy győztünk volna. Thank you, Mr. Chairman. You've said that you would know the neutral rate by its works. Ja, ez a neutral rate, ez a semleges kamatláb, már mindennek 28 000 féle kamatláb van. Now that growth is stronger. In other words, how much is the economy really being restrained right now by the current funds rate? And how much restraint does it really need additionally if inflation is still coming down? Erős a gazdaság, az infláció tovább csökkenne, akkor mi lenne? Your second question though really I think is important, and that is a lot of this has come through a lot of the disinflationary process has come through the healing of supply chains. Jaj, az infláció azért ment le, mert megjavultak az ellátási láncok, akkor nem azért, mert most ebben az évben nem nyomtottak 6 trillió dollár fedett nélküli pénzt, bár hülyeség, mert 3 trilliót nyomtottak. Ja, az csak a hitelbuborékok, amennyit rajzoltak a 3 trillió pluszba. De összességében mi azt hiszük, hogy tök jó irányba haladunk. A gazdaság rendben van, költekeznek az emberek, veszik a hülyeségeket. Hát a semleges kamatláb, az anyám tudja mit jelent. Nem olyasmi dolog ez, amit akár a közelében is meg tudnák mondani, hogy ez milyen, vagy hogy ez a szám. Mondjuk azt, hogy a nominális ráta 5,3. De a semleges rátát, azt meg majd nem tudom, hogy hát ez össze-vissza kavart, ez már szétbontott verzió, hogy ne lehessen érteni. De közben jó, hogy nagyon erős a gazdaság, hát tavaly egész évre nézve 3,1%-ot nőtt a GDP. So that won't go on forever. So a lot of the growth we're seeing it isn't just a tug of war between interest rates and demand. You're getting, more activity because of labor market healing and. Jó, ezek az adatok már tényleg jobbak, már kicsit valódibbak, mert hát már tényleg dolgoznak az emberek, meg már jönnek az anyagok, meg veszik a dolgokat. Thanks for taking the question, Mr. Chairman. You mentioned earlier we're not seeking a weaker labor market. I think. Mondtad, hogy nem akarod gyengíteni a munkaerőpiacot. Talk a little bit more about that. Do you think the labor market now is back to quote unquote normal? Most már szerinted normális a munkaerőpiac állapota? We can achieve. És már el tudjuk érni az inflációs célt, a 2%-os mesterséget. Back down to what they were pre-pandemic. Even with today's ECI levels, they were still above those pre-pandemic levels. Úgyhogy hogy ilyen fizetésemelésekkel meg mi lesz közben? Egész normális a munkaerőpiac, de nem teljesen. Nem kerestek még annyi új embert, mint azelőtt. Igen, a fizetések kb. Most már kezdenek oda beállni, ahol hosszú távon kell lenniük, ugyebár, hogy folyamatosan vásárlóértékvesztés legyen. And that process will probably take some time. So wage setting is something that happens. It's probably will take a couple of years to get all the way back, and that's okay. That's okay. Jaj, teljesen rendben van, talán egy pár évbe bele fog telni, mire majd rendes fizetésemelést kapnak az emberek, csak hát addigra meg úgy el fog szállni az infláció, hogy akkor már megint semmit nem fog érni az akkori romlott pénzhez képest. Termelékenység mi?
It's an ongoing process, a healthy one, and A termelékenység a 2%-os inflációhoz köthető a világ legnagyobb mocskos hazugsága. Hát jaj, csak szinkronizáljam le ezt a videót. Hát Jeff Bezos olyan szépen elmagyarázza, hogy nem létezik infláció a világon. Nem létezik, főleg a termelékenység növekedés miatt van defláció, nem hogy infláció, de defláció. Ez meg azt mondja, hogy atya úristen, infláció, a termékenység növekedéshez van köze, atya úristen. És a népnek a 99,9%-a nem háborodik fel ezen, mert azt se tudják, hogy miről beszélnek ezek. Jó, az üzletek nem nagyon tudnak embert találni, vagy nem nagyon tudtak azelőtt, de most már ezért vennék fel most már. 2022 kiábrándító év volt, ti tettétek tönkre, igen. És 2023-ban meg már úgy megindult minden. Már jöttek vissza a munkások. A munkaerőpiac már nem olyan égető, már egész kezd lenyugodni a sztori. Nagyon erős még mindig, lehet munkát találni. És a fizetés emeléseknél, amit láttunk, fú, még mindig nagyon nagy, nagyon magas szintű fizetésemelést adnak mindenhol, mint a Covid előtt akkorákat. Ott meg aztán főleg volt még, hogy 3 évente kaptunk egy százalékot is, hogy valami vagy nem. Na mindegy. It sounded like you suggested that you're not worried about faster growth so much, so wanted to see if you're seeing... Tehát most már nem aggódik azért, hogyha beindul a gazdaság, az legalább jó. Infláció felgyorsulhat, de attól se nagyon aggódsz. De azért van rizikó, hát ezt kell mondani, mert majd később akarnak csak csökkenteni. Stabilan, ja hát igen, stabilan majd 2% fölött lesz az infláció. Ezt már évek óta mondják, hogy valószínű most már lehet, hogy 3%-on fogják tartani a mesterséges inflációt. Tök mindegy, ugyanúgy a vásárlóérték lopása vége az egésznek, hogy mindenki élete végéig dolgozzon. I think both of those are risks, but I think the more likely risk is the one that I mentioned, which is you've had 6 good months, very good months. But what's really going to shake out here? Where Jaj, ilyen hülyeséget. A legnagyobb rizikó az az, hogy volt egy fél évnyi jó adat, és akkor mi zökkentheti ki, ez a legnagyobb rizikó, hogy mi zökkentheti ki, de semmit nem tudod mondani, hogy ki zökkenthetné, de mindegy, de ez a legnagyobb rizikó, hogy nem tudjuk, hogy mi az, és akkor félünk, ha nem tudjuk, hogy mitől, és akkor ezért fogjuk most erre, hogy akkor azért emelünk meg később, azért csökkentünk meg később kamatlábat. Ez jó megfoghatatlan dologra fogni, mert arra nem lehet belekötni. Inflációs adat jön majd itt egy 2 hét múlva, majd Jaj, hát persze, hát mi lesz majd ezzel? Hát majd azt is megnézzük, hát majd azt is figyelembe vesszük, hát a kérdést is hülyeség volt feltenni. Like on the key Bloomberg radio and television. If you don't want to use the term soft landing, ha nem akarod a finom földetérés kifejezést használni, from your point of view now, the other scenario of a hard landing caused by the Fed is... Akkor a másik oldalról a kemény földetérés, hogy tönkreteszitek a gazdaságot, az még akkor arról mondasz valamit, hogy a másik oldalról akkor mi van a másik véglettel? Core PCE's been running at 1.5%, and there are those on Wall Street who think that if you maintain the level of restriction you have right now, you could end up with inflation running below your target. Aha, sokan a Wall Streeten már úgy gondolják, hogy ha ilyen magasan tartod a kamatlábat hosszú távon, akkor már az infláció már kevesebb lesz a 2%-nál a mesterséges pénzrontás. A tavalyi évnek az összegzése stabil, erős, munkanélküliségi rákat a 3 hét. Két éve van már 4% alatt a munkanélküliség, ez már 50 éve nem történt ilyen. Az inflációt, meg csökkenő infláció meséje, teljes gőzön megy.
6 hónapnyi jó adatunk van, teljesen rendben, jó a szituáció, jó a helyzet. De majd mi jön majd még most előttünk még mi van? But we do expect that it will moderate as supply chain and labor market normalization runs its course. The labor market is rebalancing, as I mentioned. Job creation has slowed, the base of job growth has narrowed. Munkaerőpiac erős, de olyan sok embert most nem akarnak felvenni. Hát hogy vennének, mikor jön a mesterséges intelligencia max kevesebbet? Vagy lepkefinggyűjtő állást kell kitalálni mindenkinek a kormánynál, már most is van egy pár belőle. Ez csak saját komment, mert nem sok semmi értelmesről beszél meg új dologról. Mi volt a második kérdésed? That is below target, end up with inflation below target, and you have to do something about that. Hogy igen, hogyha a 2% alá lemenne a mesterséges pénzrontás. Nem csak egyszer akarjuk megérinteni a 2%-ot, folyamatosan 2%-os mesterséges pénzrontást akarunk fenntartani. Nem lenne jó, ha a mesterséges pénzrontás nem lenne legalább 2%, azt legalább fent kell tartani. Ha persze, hát amúgy el tudnának menni az emberek életük vége előtt nyugdíjba. Tehát jó, be akarok fejezni a munkát, majd le akarjuk csökkenteni az inflációt, lerajzolni 2%-ra, meg mindenkit dolgoztatni élete végéig. Ez a dolgunk. District Fed presidents, is it, in your view, a little premature to think that rate cuts are right around the corner? And then when we do see that first rate cut, should we interpret that as the beginning of a rate cut cycle, or is it a one-off? Mondod, hogy majd még csak később akartok kamatlábat csökkenteni, de már a határán vagyunk, de hogyha elkezditek a kamatláb csökkentést, ez teljes ciklus, az csak egyszerű csökkentés lesz, vagy utána folyamatosan minden hónapban csökkenteni fogtok. With strong growth, strong labor market, inflation coming down, the committee intends to move carefully as we consider when to begin to dial back the restrictive stance that we have in place. So, hát semmit nem mond erről. Majd óvatosan eldöntjük, hogy mikor kezdjük csökkenteni. Majd az adatokról, majd az adatok alapján, majd későbbi adatok alapján, majd valahogy majd valamit mondunk, amikor ott leszünk majd. Azt mondja, hogy azért márciusban még nem valószínű. Most még nem gondolja, hogy márciusban már csökkentenének kamatlábat. Hát nem is baj, úgyis május-júniusra vártuk. Hát nem a legvalószínűbb, hogy márciusban már csökkentenénk. Tehát csak egy kamatláb csökkentés lesz, vagy egy ciklus, vagy folyamatosan utána. Majd az adatok alapján, majd most még semmit nem mondok, majd az akkori adatok alapján. At the March meeting and people will write down what they think, but in the end it's really going to depend on how the economy evolves. We talked about there are risks that would cause us to go slower. For example, stronger inflation, more persistent inflation. Persze a kamatláb csökkentésnek nem tenne jót, ha magasabb lenne az infláció. Hát hol lenne magasabb? Hát idén választások. Hát hülye lenne Biden felrajzoltatni az inflációs számot. Hát munkaerőpiacot, inflációs számokat fogjuk nézegetni, azt majd eldöntjük, mire odaérünk, hogy mi legyen. Termelékenység növekedésről tudnál beszélni, na a világ legfontosabb dolga, de hát erről valóságot nem fognak mondani. A termelékenység növekedés egybevág a 2%-os inflációval, a világ legnagyobb hazugsága, hát mínusznak kéne lennie. Na, az inflációnak miközben van a termelékenység növekedéshez, hát nem fogja elmondani, hogy semmi, mert az infláció nem létezik, és a termelékenység növekedés miatt csökkennie kéne az áraknak. Hát ezt biztos, hogy nem fogja elmondani. Ez nagyon érdekes kérdés, mert szerintem, az én nézőpontom szerint, ha visszanézünk a Covid-ra, megnőtt a termelékenység, és kirúgták az embereket, aztán meg csökkenés volt a termelékenységbe. Nem termelékenységről beszél, ez hülyeség, ez az, hogy emberek dolgoznak vagy nem dolgoznak, munkaerőpiacról egyáltalán nem a termelékenység ez.
getting through the pandemic economy and Nem a termékenység hatékonysága. what is it that has changed? The productivity tends to be based on fundamental aspects of our economy. Is there a case? Will it be the case that we come out of this more productive, more on a sustained basis? And I don't know. Nem tudom, hogy termékenyebben fogunk-e majd kijönni, nem tudom, hát ezt nem mondhatja el, hát persze, hogy ezt úgy kell kerülni, hát félni kell, mint a tűztől. Hát ebben van a valóság, ott mondja, mesterséges intelligencia is, igen, visszavihet minket. Productivity increase or AI, artificial intelligence generative may be, but probably not in the short run. Jaj, rövid távon semmiképp, hát azt el kell hazudni, nem, rövid távon nem, termelékenységet nem növelheti a mesterséges intelligencia, meg a otthonról dolgozás, a home office, semmi. Nem szabad gyorsan fent kell tartani a kizsákmányoló rendszert, amíg lehet, nem mondhatjuk el, hogy a termelékenység miatt a valóságban deflációnak kéne lenni. Right, so would that be behind why we've seen such strong growth, but we've also seen inflation fall, that maybe there's just a higher level of productivity? That's one way to look at it, yeah. Jó, igen, lehet így is, de hát konkrétan erről nem fogunk mondani, de ez a legdurvább kérdés, a legnagyobb valóság, amit titkolni kell. Ingatlanpiac. Hogy figyelték az ingatlanpiaci árakat, meg az albérletárakat? Csökkennek-e úgy, ahogy gondoltátok előre? Az alapvető céljaink azok, hogy... Jaj, hát a szokásos szöveg. Mesterséges inflációval mindenkit az élete végéig dolgoztassunk. Az emberek életében fontos, hogy házuk legyen, meg lakásuk, meg ilyenek, de mi szarunk rá. Jaj, segítettük a Covid közben az ingatlanpiacot, hát persze, 6 trillió fedezet nélküli pénzt nyomtattak, azt beleöntötték az ingatlanpiacba ok nélkül. Felment mindennek az ára. Van egy csomó... Ja, nincs elég ingatlanunk, jaj, költöznének az emberek jobbra-balra, nincs elég ingatlan. Is inflation, which is a combination. It's really rental inflation. You're taking the owner's equivalent rent and then actual rent paid by tenants, and you're running that through the CPI. Igen, az inflációt fielembe kell venni, ha albérletet ad ki valaki, meg ilyesmi. What that's telling you is that market rents are increasing at a much lower rate or even being flat, and that will show up in inflation over time. It has to, as long as that remains the case. Mi van? Alacsonyabbak az ingatlanbérleti díjak, és ezért nőni fog majd az infláció egyszer? Azt nem értem, hogy honnan számolt össze. My response is what I started with, which is that our job, the job Congress has given us, is jó, hát az a munkánk, hogy stabilan rontsuk a pénzt, és senki ne tudjon félretenni annyit, hogy hamar élete vége előtt nyugdíjba mehessen. Ez a mi munkánk. Értsétek már meg. Jaj, nagyon tudjuk, hogy a szegényeket halálra szivatjuk, a középosztálynak se jó. Itt a mesterséges inflációnk, de hát ez a dolgunk, hogy mesterséges inflációt meg kamatlábat kell rajzolni. Így gondolkozunk mi erről. Courtney Brown from Axios. Can you give us some insight into whether the committee discussed the possibility of slowing balance sheet runoff in the months ahead? Hát ez most mi a balance sheet, pénzügyi mérlegüket csökkentik, adnak el még részvénykötvényt az államtól. Hát ezt elmondta, hogy eladtak 1,3-at tavaly, az nem egy nagy basszizdasz. Elmondtam már, igen, hogy már adogattunk el. Folyamatosan adogatunk el. Majd lassan elérünk oda, ahol már kérdezgetni kell. Hát utána ugyebár majd elkezdik az adófizetőknek a pénzéből, a népnek a pénzéből venni a tőzsdei részvényeket az kormány nevébe, hogy a gazdagoknak a zsebében lapátolják, hogy a tőzsdei részvények még többet érjenek. Lassan már ott tartanak. Erről már kezdünk beszélgetni, hogy lassan tömjünk még több adófizetői pénzt a gazdagoknak a zsebébe a tőzsdén keresztül. Yes, we see those as independent tools, and so they don't. For example, if you're normalizing policy,
you might be reducing rates but continuing to run off the balance sheet. In both cases, that's normalization, but from a strict monetary policy standpoint, you could say we're loosening along with tightening. So that could happen. It's not. Jó, adhatunk, vehetünk is, ez az amaz kamatlábat is csökkenthetünk, emelhetünk. We're going to see the balance sheet run off to continue. We're watching it carefully, and as I said, we'll be looking into that as a committee starting in March. Majd figyeljük óvatosan, na ez már kamatláb csökkentésről még nem akarnak márciusban beszélni, de arról, hogy a szegények adóját áttolják a gazdagok zsebébe a tőzsdén keresztül, az már márciusban mindenképp beszélni fognak. Based on your previous response that your base case is you probably wouldn't start easing yet in March, the implication is that 8 good months might not be enough either. Roughly how many months do you think you might need of good inflation data to... Nem már megint, hát ezt az elején letárgyaltuk. Hány hónapi jó inflációs adat kell, hogy csökkentsétek a kamatlábat? Úgyse fog rá semmit mondani, 3-an megkérdezték már. Egyre magabiztosabbak vagyunk, de még nem értünk el oda, hogy magabiztosak legyünk teljesen. Of dialing back on restriction, and we want to get that right, and we feel like the strong economy, strong labor market, inflation coming down, it gives us the ability to do that. We think that's the best way we can serve the public. Jó, meg marom magam. Szerintünk ez a legjobb módja, hogy szolgáljuk a népet. Hát ezt nem is lenne szabad kimondani, be kéne perelni ezért a mondatért. Pedig szokta mondani párszor. A gazdagokat szolgálják, nem a népet. Ha kicseréli az ember, úgy már van értelme a mondatnak. Jó, majd egyszer előrünk oda, hogy kamatlábat csökkentjünk, majd akkor nem fogjuk titkolni, de most még nem mondok róla semmit. Can you explain a little bit more on what you're considering when tapering QT? Do you need to see the overnight reverse repo facility all the way down to zero, or is it something that you can start with a couple $100 billion? Hát itt már tudta, ez már annyira nem érdekel, hogy játszanak az overnight repókkal, meg ilyen kormányzati manipulált pénzrendszerekkel ilyen-olyan zsebekbe. De már erről is, majd márciusban már erről is beszélgetni fognak, hogy azért jobbra-balra tett titkos kormányzsebedből hogy fogják mozgatni a pénzeket. Thanks, Greg Rock from Market Watch. Chip, I want to change gears a little bit. In the presidential primary campaign that's been going on for the last 9 months or so, your name has come up often. And 9 hónapja megy az elnök jelöltség a USA-ba, feljött a neved már párszor jelöltként. Ja, nem is az, hogy elnök jelölt, hanem hogy itt a USA központi bankjának az élén. Akarsz-e maradni? Hát ezzel nem gondolkoztam, én csak a szokásos szövegemet nyomom, hogy az a dolgom, hogy mindenkit dolgoztassak mesterséges inflációval az élete végéig. Thank you, Chair Panel. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. As you mentioned, core PCE has been running at 1.9% over the past 6 months. Jó, core PCE 1.9 volt elmúlt fél évben. Maginfláció, igen, 2-4-6 hónapos. What happens if inflation stays where it's been over the last 6 months for the next 6 months? Mi lenne, ha ilyen 2,5%-on maradna, vagy mi 3,5%-on maradna, ilyesmi az infláció, ilyen 3 körül, még egy fél évig. So look, as I mentioned, we're going to be reacting to the data. If we get very strong inflation data, jaj, hát majd alkalmazkodunk az adatokhoz. Go slower or later or both. If we got really good inflation data soon, that would matter for both that would tell us that we could go sooner and perhaps go faster. Jó, magas lenne az infláció, akkor tovább tartanánk a kamatlábat, csökkenne az infláció, akkor hoznánk már kamatláb csökkentést. De majd az adatok, amiket majd látunk. Valódi kamatláb, hát mihez képest, meg medián kamatláb, meg akármilyen kamatláb. A PCE világban, igen, 6 hónapos inflációs adatok már 2% körül vannak. Jaj, úgyse fog semmit, megint majd eljön az a pont, amikor már magabiztosnak érezzük majd magunkat arra, hogy azt mondjuk, hogy kamatláb csökkentés, de még nem.
Hi, Chair Powell. Tony Davis, Agence France Press. I just wondered if I could get your comment on the recent consumer confidence data. It seems to suggest that consumers are sort of moving towards a much more optimistic view of the economy. Jaj, de örül már a nép, már olyanokat mutattok ki, hogy mindenki örül, nagyon boldog a nép, hogy milyen rendbe vágták a gazdaságot. Senkinek nem tűnik fel a vásárlóértékvesztés minimum 30% az elmúlt hónapokban, vagy 3 évben. Yeah, so it's been interesting that confidence surveys have... Érdekesnek volt látni, hogy ennyire magabiztosak az emberek, így örülnek, hogy milyen jól csináljuk a dolgunkat. But nonetheless, that's been the case, and we've asked ourselves why that is, and one obvious answer, we don't pretend to have perfect wisdom on this, but one obvious answer is that the price level is high. So prices went up much more than 2% per year for a couple of years, and people are going to the store. Az árak sokkal durvábban nőttek a 2%-nál az elmúlt években. Sokkal többet fizetnek, sokkal nehezebb megélhetés. És nem túl boldogok emiatt. És tök jó, hogy csökken az infláció, de az árak még mindig magasan vannak a boltban. És kéne, hogy legyen valami oka, hogy miért boldogtalanok az emberek. És ez lenne a dolgunk, hogy az embereknek ne kell ilyesmivel küzdködni. Mekkora aljas hazugság, hát pont ez a dolguk, hogy az emberek mindig is a mesterséges inflációval küzdködjenek. Hát nem dolgoznának 70 éves korukig a kormánynak. Egyébként... Szerintem tök jó dolog, hogy boldogok az emberek. But it is a fact that we have seen a meaningful increase. I think levels of confidence are still maybe not as high as they've been at various. De látjuk, hogy nem örülnek azért annyira az emberek, mint az előtt, hogy így meg lettek lopva. Azt már csak én tettem hozzá. Thank you for taking our questions. Brian Menacene in business. Committee members have said they like to meet with business leaders and stakeholders in person to learn more about the economy in real time, given that some data is subject to large revisions, the issue of seasonal adjustments being thrown off balance, and many readings of the economy being quarterly. So did any members say they've learned anything not reflected in the data, or have you yourself learned anything through anecdotal evidence that hasn't been captured in the data yet? Well, yes. Vannak olyan adatok még, amiket nem a mostani számításaitokban nem vettetek bele. Who come from all different parts of the economy, and I always feel like you. I mean, I spent most of my life in the private sector looking at companies, individual management teams. Na, gyerünk, jó, én összességében magán-privát cégeket nézek meg azoknak a menedzsmentjét, meg ilyesmi. Meg a GDP, hogy milyen hatással van az emberek életére. Ez kihívás. A 12 tartalékbanknak a legjobb hálózatuk van. Most ment csődbe egy másik, az miért nem jönnek, hogy a hálókkal ma ment csődbe megint egy bank, megint megy tovább a bank csőd hullám. And so when they come back, that's what goes into the beige book. But they come back, and what each Reserve Bank president does is, during the Outlook go-around, they'll say, in my district, and they'll talk about 100 conversations. A központi bankárok csak a saját körzetükről, a kínaiak a beige bookkal csak a saját kínai területükről beszélnek, ha mondanak valamit az ottani központi bankárok. I personally find it very helpful in understanding what's going on, and also I think you hear things before they show up in the data sometimes. Did any of them notice slowing economy based on what they've heard from like their district? Yes, I mean if you look back at the lassuló gazdaságról beszélnek-e más helyeken? There was a lot of slower activity. I think that Lassulás? Hát hülyesége, pont ma mutattam be a híradóba, ugyebár, hogy Kínába kijött már megint nő, egy fél éve nő a PMI adat a termelési szektorban, már vagy 45-ről feljött 49-re, 50 fölött már rendben lesz, de megy a hidegháború, az USA meg nyomja, hogy jajá, fél éve csökken a kínai gazdaság, mert 50 alatt van, mikor közben nő, tehát média manipuláció, hidegháború megy ezerrel, Kína ellen USA részéről. Gazdaság erős 3-3 GDP-vel. You're in a position, in other words, to keep rates elevated as long as the economy stays strong and you're more. Ha már GDP jó az infláció, akkor annyira már nem számít, vagy hogy látod? Infláció nőhet-e majd még? Hát ezt már mind elmondtak, hogy, vagyis nem, de mind megkérdezték tőle, ezt már maradjunk a nyugodt.
important increases in unemployment, and there's no reason why we should want to get in the way of that process if it's going to continue. So I think declining inflation, continued declines in inflation. A munkanélküliség nőne, akkor abban nem akarnak az útjába állni. De azért erős munkaerőpiacot akarnak. Jaj, a szokásos már elfáradt, ő is a végére, már én is kezdek elfáradni. A szokásos kezdőmondat. 2% mesterséges infláció, mindenki élete végig dolgozzon, nekünk ez a dolgunk. Meg is vagyunk, köszönöm, igen, köszönöm szépen. Én is köszönöm. Jó, zárjad össze a lapokat, ennyi volt mára. Meddig tartott ez? Fú, 1 óra, 50 perc volt. Jó, na akkor ennyi, vége, zárás, 1-2 kommentet még olvasok. Dégeláj, már azt a napot várjuk párommal, mikor beadjuk a felmondást, mert trilliárdok lesznek a walletomban is, végre hazaköltözhetünk a családhoz, és mindent megadhatunk nekik. Ámen, jaj, nagyon szurkolok én is, főleg jó ilyeneknek, akiknek még a család otthon van, meg minden, még el kellett szakadni azért, hogy megbírjanak élni ebbe a rohadt kizsákmányoló világba, az tényleg szemétség, szurkolok, hogy minél hamarabb nyugdíjba mehessetek. Magyar Tamás, Szaszamester, ismételten köszönjük a munkádat, nagyon szívesen! Ninja Beam, ha ez élő, akkor hogy lehet, hogy a felirat hamarabb tudja, hogy mit fog mondani a Jeromos? Fene tudja, lehet, hogy hangsáv vagy máshogy jönnek, nem tudom a YouTube, hogy dolgozza fel. Amúgy később mondták mindig, amikor elmondta, utána később jött a felirat, tehát inkább 1-2 másodperc késés volt benne, én úgy láttam. Diglái, mindenkit befizetek egy gyönyörű tengerpartos nyaralásra, az lesz az első, ámen! Tóth Csaba, vége a mese estnek, így, Vekna, Szasza, köszi a fordítást, nagyon szívesen. Ádám, szeva vátja, szeva. Tóth Csaba, köszi szépen mester a munkárat, nagyon szívesen. George Tom, jó ét, köszi, és legyen is az a zárszó. Elég már 5 órától nyomom itt a videókat élőbe. Úgyhogy azt mondja, hogy bitcoin $42.900 legyen ennyi mára, holnap ismét jövök a tovább, belekavarodtam, mert látom, Louis is írt, köszi mester, mi is drukkolunk neked, hogy minél nyugdíjazd magad, jaj, nagyon köszönöm, na jó, többet már tényleg nem, jó ét, azt mondja, hogy bitcoin 20 már, a francokat akkor halálra vásárolnám magam, most már miből, mindegy, hogyha 20 lenne, $42.900 van jelenleg a bitcoin, holnap is ismét jövök a friss hírekkel, addig is további szép estét mindenkinek, sziasztok!